Hanyatka, nem fekszik, hanyat. Van egy, amit úgy hívunk, egy hanyatka. Ez mindig hanyatka. Kis cserebog. Egyes. Istenem, kis gyűrött pofájú sárpely vizslák. Melyik az eleje meg a hátulja? Olyan sokan. Bogi, mit szólsz ez? Az nagyon sok-sok szép kiskutyához. Nézi a Bogi. Nézi a Bogi. Menj oda, a másik oldalra menj, a zöldre. Apa kamerán. Tetszenek, Bogi, a kiskutyák? Szentszent. Tetszenek. Másik oldalra menj. Simogasd meg őket, simogasd meg, Bogi. Följebb van a feje a gyereknek. Bogikám, vedd ki a fejedet innen. Simogasd meg a boxét. De szépek, ugye? Ott vannak a pici kutyák. A Bogi. Nézi őket, igen. Alszanak. Jó. Szép. Nézi a Bogi. Nézd, de mindjárt futnak, látod? Vakon futnak. Az a baj, hogy nem lehet őket mindig kékig kivinni, mert